Üdvözlöm Önöket, Gulyás Balázs vagyok. Önök a Gulyás Ágyú Média legfrissebb tudósítását látják innen Gödöllőről. Ugyanis úgy értesültünk, hogy Bese Gergő atya, akiről 6 napja a Válasz Online megírta, hogy melegorgiákon vett részt, illetve hogy erről a meleg ügyeiről aktát vezetnek a Fideszen belül. Ide menekült Gödöllőre, a szülővárosába, az a pap, aki korábban LMBTQ ellenes kijelentéseket tett, ugye ő szentelte fel a Karmelita Kolostort, a Megafont, a Pesti Srácoknak a szerkesztőségét is, aztán később ebbe a meleg botrányba keveredett. Megpróbáljuk megszólaltatni őt, illetve adott esetben esetleg a vele egy fedél alatt élőket. Tartsanak velünk! Gergő atya! Csokolom! Hello. Csokolom! A Bese atyát keresném. Mikor találnám meg? Gulyás Balázs újságíró vagyok, egy néhány nyilatkozatot szeretnék tőle kérni. Nem tudom. Mikor jön haza? Jó napot! A testvérét keresném. Ja nem, de hát, ja, hogy öcsém fog, aha, jó. Öcsém, nem hiszem, hogy fog, nem tudom, milyen izét akartál volna, de... Megviselték ezek a... Nyilván, hát az egyetlen egy testvérem, hát nyilván az embernek rosszul esik, a családtagját bántják, úgyhogy nyilván mindenkit, anyut is, engem is. Én szerintem ez már túl van kaphatva. Mert szerintem, aki egy gyilkos, vagy ami, azzal nem foglalkoznak ennyit, mint ezzel. Itt mi mindig mondtuk neki, hogy a pap legyen pap, a politikus legyen politikus, és sajnos, mivel állandóan úgymond celeb, vagy ilyen közéletben volt, ezért nyilván ezért is támadják sokkal jobban. Te elláttad ezt a videót? Nem. Vagy videókat pontosabban? Nem. És nem. Az ő... Hát nem tudom, hogy kell ezt mondani, barátját, partnerét te ismered, vagy találkoztál vele? Én szerintem, hogy ilyen partner, hát én ezt nem akarom elinni. Olyan szép barátnői voltak. Nem is egy barátnője volt, hanem, hogy nem. A papság alatt, vagy? Lehogy is, előtte, még. Azért jó, tisztázz. Mondjuk, hogy nekünk már mindegy. Lehet, hogy jobban járnánk. Tehát azok a videók, azok nem léteznek? Én nem azt mondom, hogy nem léteznek, de az, hogy most őszintén, egy olyan ember, mit tudom én, ha én közszereplő vagyok, akkor nem fogom felvenni, hogy én dugok, most őszintén. Igen. Hanem az, hogy őt vagy törbecsalták, vagy valami kábítószert, vagy valamit adhattak neki, mert szerintem egy normális ember, eleve egy normális ember, nekem eszemben se jutna, hogy a partneremet felvegyem úgy, ahogy valamit csinál, ráadásul úgy kirakva, hogy őt ismeri országvilág. Szóval az emberek, hogyha egy kicsit belegondolnak, egy már nagyon, ha ő nincs képbe, szóval nem egy fideszes jobboldali kormány képvisel, nem ő szentelj fel a karmelitát, nem úgymond egy neres pap, erről már rég elfeledkeztünk volna. Itt az a legnagyobb gáz, hogy van 2 darab pedofil pap, akiről egyáltalán nem esik szó. Mm. Szóval azokat ki, pont néztük a híradót, azok ki vannak takarva, azokról semmi, azokról nem is látom az arcát, az én öcsém, az minden címlapon ott van. Minden. És most már az a baj, hogy mert most abba is belekötöttek, hogy mit nyilatkozott, hogy rászedték, kihasználtak a naívságát. De ezt a szöveget is nem kútfőből, hanem ez segített neki egy sajtós, hogy ne legyen támadható. Aha. Ennek ellenére támadható lett. Ő szeretne bocsánatot kérni. Tehát valamilyen tanácsadó segített persze, neki ebben? Persze. És ő meg tényleg nagyon, őt nagyon odavágja. De a Fidesz részéről, vagy? De, hogy nem, azt én nem tudom, hogy az a sajtós ki volt, vagy mi volt. Uh-huh. Ő nagyon sajnálja a híveit, mert ő tényleg szívvel lélekkel. Most tegyük fel, hogyha neki volt egy ilyen élete, vagy valami, hogy rá lett így húzva. Nyilván a melegek ellen azért is beszélt sokszor, mert az egyház is meleg ellenes. Nyilván azért beszélt, mert a kormány is ezt a propagandát nyomja. Ezt várták el tőle. Ez nem azt jelenti, hogy ez alól fel van akkor mentve. És itt van az, hogy bort ivott és vizet, vagy mi van?
hogy van? Úgy. Hogy a partivat is fizet prémre, pedig amely megküldtem. Nagyon sok esetben küldték, hogy menjen is. Persze, hogy csinálják. Mármint a Fidesz részén? Persze, hát az, hogy nyilatkozzon meg minden. És most ennek a levét isszuk, mert ő élvezte ezt. De akkor ezzel azt is mondod, hogy a Fidesz kihasználta valamilyen szinten? Hát nyilván ki volt használva. Hát ki volt, és ennek a levét isszuk. Hát élvezte, hát nyilván élvezte. Jó, mindig küldték őt. Mindig mondták, atya, te nyilatkozz, a többi paptársa is. Atya, te nyilatkozz, mert jó megjelenésű vagy, te tudsz beszélni meg. Minden, most ennek a levét iszunk. Mert tegyük fel, ha most nem tudok, egy kis faluban van egy pap, és az megvádolja azzal, vagy az arról kiderül, hogy meleg vagy ilyen orgiákon vett részt, az a kutya se foglalkozik. De így, hogy ő egy neres pap volt, ezért van ez ennyire felkapva. És erre képezték ki. És most már ott tartunk, mert én beszéltem a Peninfalviditától kezdve másokkal is, most már ott tartunk, hogy szerencsétlen bocsánatot sem mer kérni például az LMBTQ-s közösségtől, mert már attól fél, már abba is bele fognak. De volt ilyen szándéka? Persze, hogy volt. Aha. De már nem tud, már nem merünk már semmi. Most már ott tartunk, hogy már az a videó, amit kiadott vagy közlemény, amit mondom, segítséggel írt, minden, az is egy olaj volt a tűzre. Kedves barátaim, ismerőseim, fáj a szívem, mert nagyon sok embert az elmúlt napok zűrzavara megbántással, fájdalommal ért. Szeretnék őtőlük és mindenkitől bocsánatot kérni, ha bármivel is megbotránkoztattam, vagy bármivel is megbántottam őket. 11 évig Gergő atyaként vittem mindenkit közelebb az Úristenhez és a boldogságos szűzanya szeretetéhez. Most Gergőként igyekszem ugyanezt tenni, mert hiszem, hogy minden, ami történt, nem véletlen, nem a véletlenek műve, az Istennek ezzel is szándéka van. És elfogadom, mert legyen nekem a te igéd szerint, ahogyan az szentelési jelmondatomban is választottam, és amely életmottom, élethivatásom. Köszönöm nektek, imádkozzatok értem, imádkozzunk egymásért. És azért nem is mer már nyilatkozni, nem azért, mert szégyel, vagy az, hogy nyilván most ez bántja meg mindent. Ma is láttam, hogy két címlapon ő izért. Uh-huh. Meg mindenki ezt élvezi, az összes influencer, mindenki, mert egy nagy kattintás az egész. Hát mekkora lájkokat hoz, mekkora megosztást hoz. De nekem ez hihetetlen, mert ha mit a győzik, vagy a Majka ezt csinálja, akkor azt mondom, hogy jól van, mert azok itt vannak a szemünk előtt. De tényleg ez szerintem. És ő akkor csalódott a Fideszben, meg a kormányban? Ebben mindenki csalódott. A Fidesz nagyon kicseszett magát, mert rengeteg szavazót veszített ez ellen. A baloldalnak ez nagyon jó mód. De a Gergő atya, ő csalódotta? Persze, hogy csalódott. Hát kiálltak, persze. Hát persze, hogy csalódott. Arra számított, hogy kiállnak mellette esetleg? Persze. Uh-huh. Meg hát ő próbált is segítséget kérni, hát őt zsarolták ezzel a videóval. Ja, igen? Persze. Fideszen belülről? Hát nem tudom, hogy most ki belülről, meg minden, de nyilván, hát ezzel persze, uh-huh. Próbálták. Most őszintén, ha az egy épesző ember belegondol, hogy hát őt elhívták, ez egy másfél évvel ezelőtti videó. Ez nem most volt, szóval ez nem az volt, hogy... Ja, igen, ez egy másfél éves videó? Persze, ez egy másfél évvel ezelőtti valami Szent Patrik napon voltak valahol, és akkor ott mondták, atyám, igyon, azt ez lett belőle. Ez lett belőle. És utána ő nem mert, ő egy villamos, a Mónit hívta fel egy villamos megállóba, és azt se tudta, hogy hol van. De most már ez később állhat. Akkor kellett volna vért vetetni, akkor kellett volna jelenteni. De ő szégyelte, csak hogy pap létére. Csak ő nem tudta azt, hogy most hogyan mondja el azt, hogy ő egy ilyen helyre megint. Persze. Ön is rokon? Hát egy családbarát. Családbarát. Én azt érzem, hogy ez már nagyon fel van fújva, szóval ez most már egy hete ez megy, hogy szerintem... Az, aki 47 gyereket rontott meg, azzal miért nem foglalkoznak most azzal a pappal? Az öcsém nem követett el törvénybe ütköző. Szóval lehet, hogy elment, rossz kor volt, rossz hely, vagy elment egy ilyen helyre, uh-huh. De... Ő ebben az egészben egy áldozat. Hát áldozat, de itt megmondom őszintén, azért, mert egy neres pap volt, ezért van így felkapva. Ha ő nem fideszes lett volna, hanem itt tudom én baloldali, akkor kell neki, és ő is azt érzi, hogy kell az, hogy átgondolja az életét, hogy mit hibázott, vagy mik neki a bűnei. Én megmondom őszintén, erre még korai szerintem nyilatkozni, ez annyira friss meg minden, de szerintem ő csalódott így az egyházon belőle, azért a paptársak is azért nem álltak ki mellette, szóval sőt, szinte örülnek. Hát egy papnak meg nem így kéne kiállnia. Meg nem mindenki, mert volt, aki kiállt mellette, és volt, aki abszolút mai napig együttérző, meg minden, de
És hogyan akarja újraépíteni az életét? Hát most egy kis időnek el kell tenni. Hát egyelőre most még ez még. Majd szépen el fog utazni, menjen el egy kicsikét, gondolját, hogy legyen meg minden. Ami fontos, hogy itt eleve ez az, én szerintem az, hogy az LMBTQ közösségtől, hogy bocsánatot szeretne kérni majd. Mondom, egyelőre nem mer megszólalni, mert hogyha annyit mond, hogy bocsát, akkor az lesz a baj, ha sokáig vesézi, az lesz a baj, de ő ezt sajnálja. És mondom így összességében ez, hogy ő teljesen meg akart felelni az egyháznak, azért is beszélt ellenük, és minden, amikor a Tóth Gabi ellen kellett beszélni, ezt mindre felkérték. Nem ő jelentkezett, hogy a gyerekek szerették a Tóth Gabi ellen beszélni. Tehát rajta keresztül a Fidesz meg a kormány szólította fel a Tóth Gabit is? Hát nem, ezt most pontosan nem tudom, de neki, mivel állandóan, hogy mondjam, azért a Tóth Gabit tudjuk, hogy most, hogy na, hát őróla is megvan mindenkinek a véleménye, meg minden, hogy ő is beállt. A vezetői engedélyek kellettek, úgyhogy ha a vezetők nem engedték volna ezt, meg nem mondták volna, hogy menjen, akkor ő nem mehetett volna. Azt mind vezetői engedélye csinálta, és kérték rá azt, hogy menjen és csinálja. Bagdadoznak az emberek, hogy itt hogy mi kaptunk 100 millió forintot, minden le van könyvelve, minden, amire lett elköltve, fényképes bizonyíték van. Móni, hol voltak, ahol több száz gyereket vitt? Az is persze abból a pénzből volt. Ifjúsági találkozón voltak Medjugorjéba, Lengyelországba, akkor itt az iskolának lettek sporteszközök véve, mindenről megvan a számla, mindenről. Szóval nem az volt, hogy én ebből utaztam el Amerikába, meg ebből vettem autót, meg ebből lett mitől felújítva a ház. Egyáltalán nem. De ezért lobbizni kellett valami fideszes politikusnál, vagy ilyesmi? Vagy? Nem, hát ha nem az, hogy itt ezek ki voltak írva pályázatok. Nyilván nagyobb, sokkal nagyobb sikerrel kaptam el, nyertük meg akár az iskolának, mondom, nem nekem lett belőle semmi. Nyilván az iskolának, de meg le lehet menni megkérdezni. Minden, ami ott lett, mindenről megvan. Tehát így, mindenről. De így nagyobb volt az esély, hogy ő... Persze, hát egy jobboldali kormány ilyenkor tolja, főleg amikor őket képviselt. Ezt is mondtuk neki. Állandóan mondták, hogy posztoljon. Mert idáig a Gergőt nagyon sokan szeretik. Megvan ez is. Az iskolákban is osztályfőnök volt. Nagyon szerették a tanítványai. Tényleg rengeteg, csak jót lehet. Most már jönnek ilyen hülyeséggel, olyan hülye gyerekek, hogy őt kirugatta az iskolából, meg alátett a munkahelyén, meg minden. És utána meg kérdeztem az öcsémet, azt mondta, hogy jaj, az egy idióta gyerek volt. Azt már akkor kirúgták, már ott sem volt az öcsém, és utána rúgták ki. Már az is ott valakit megvádolt. Szóval már itt már mindenki költ hozzá mindent. Most még mindenki, rúgjunk egyet még rajta. Szóval minden nap arra vagyunk kíváncsi, hogy milyen újabb sztori fog. És a Fideszből ki volt az, aki mondjuk ötletet adott, hogy mit kéne posztolni, vagy miről kéne írni? Nem tudom, hogy ki, de ő... Ki volt az összekötő? Mivel úgymond sztárpap volt a Fidesznek, neres pap volt, ezért neki nyilván kellett itt egy Orbán, amikor felszentelte a Karmelit a kolostort, ott minket elátkoztak minden, és mi ezt is mondtuk, hogy ne posztolj ki. Téged úgy szeretek, mint Gergő atya, rád felnéznek, meg minden. Nem kell, hogy a politikával össze legyél mosva. Egy katolikus papnak az a dolga, hogy katolikus, hogy tényleg az Istenről beszél, nem az Orbáról. És itt ez is lett neki a veszte. És mi nem volt választási lehetősége, mindig muszáj volt neki posztolni, akkor megkértem, hogy legalább a kommenteket szed le, hogy ne írják oda, hogy rohadt csuhás vagy valami. És muszáj volt. Itt csináld, lökték oda, hogy neki ezt kellett csinálnia. Ezért lett itt szépen felépítve. És itt tudja, hogy van valami elterelés a háttérben, mert nem akarom elhinni. Most kit érdekel, hogy egy pap meleg orgiára, vagy rendszeresség volt ez. Az sem magától, de hát most már ebben úgy is bele fognak kötni, mert hogy a naivsága, meg a rászedettsége miatt, úgyhogy ez... Most a felhitt elhívják egy lelki beszélgetésre, most senki nem gondolja, hogy ezek mi lesz ott a háttere, meg hogyan fognak, mik lesznek ott, vagy hogyan lesz. Arra hívták egy lelki beszélgetésre? Persze, hát nem ő ment oda, hogy na, én most akkor, na. És akkor a meleg orgia lett a vége? Most ez elég szar hangzik, de... Nem érzel semmire. Nem is emlékszik semmire. Beitatták, hogy tulajdonképpen igyon valamit meg, és utána... Így atyám, úgy atyám. Utána egy padon ébredt. Zolmás kész. Azt se tudta, hogy mi történt vele. Ennyit tudja. És minden. És itt most ő a Fidesz áldozata lett, azt abszolút ki lehet mondani. Úgyhogy túl van már, sokkal nagyobb gondok vannak a háttérben, amivel most ez tök jó, mert eltereli mindenkinek a figyelmét.
úgyhogy... És akkor ezek az ő cuccai, amit elhozott a Dunavecséről? Igen, amik a Dunavecséről, hát itt vannak, tele van könyvek. Tehát könyvek, már költözik. Hát persze, persze, hát megvan az átadás átvétel, persze, hát el kell onnan, eljön onnan. Hát van otthona, úgyhogy mi valahol örülünk neki, hogy itthon lesz. Úgyhogy nem már rég volt így együtt a család, reméljük egyszer ez is véget ér, ez a kálvária. Nagyon sok esetben volt olyan, hogy akkor mondták neki azt, hogy egyik helyről a másikra menjen, mert hogy ő jól tud beszélni, hogy ő csinálja ezt, és akkor végülis ez egy, úgy gondolom, hogy egy, ez rákészítették erre az egészet. Rákészítették, hát nem egyszer volt, hogy itthon volt, nem tudtunk két percet beszélgetni, mert most vagy a izé hívta, a Duna TV-be menjen a Családbarátba, akkor hívta gyorsan a TV2, akkor kéne menni az Echo TV-be, a Bónum TV-be, az Isten tudja milyen TV-be, rá volt, és nyilván azt mindig megkérdeztek tőle valamit, nyilván ha a melegek ellen beszéltek ki, meg kellett ki, hát nem mehetett a izé ellen, nem mehetett a jobb oldal ellen, mikor azokat képviselte. Mivel ők emelték sztárpappá, úgymond a jobb oldal emelte. És mi volt a maximum, hogy egy nap hány ilyen szereplés? Volt, hogy 6 helyre hívták. És ezt mindegyik a kormány intézte? Hát eddig ez mind olyan, hát hogyha belegondolsz, hogy jó volt, ami egyházi tévé volt, azt nem a kormány intézte, mit tudom, a Bónum, vagy mit tudom, anyuéken volt már. De például, hát tudod, jó, például a közmédia, vagy a TV2 az egyértelműen jobb oldali. Tehát tényleg nem tűnt fel egyikbe se, úgyhogy tegyük fel, de abszolút, abszolút. Úgyhogy most szépen ennek a levét iszta, hogy állandóan ott volt mindenütt. De a lényeg, hogy ez vezetői engedélyek voltak, úgyhogy ő saját magától, hogyha akart is volna, nem mehetett volna, mert ez kellettek a vezetői engedélyek. És mindig ötlögték. És ezt is mondtuk, hogy ha baj lesz, ki fog mögüled mindenki hátálni. Jó, mert nem gondoltuk volna, hogy ilyen baj lesz, hogy ki fog belőle mindenki hátálni. Így is lett, a paptársak féltékenyek voltak, de mindig arra féltékenyek, aki valamit jót csinál. Hogyha béna vagy, akkor béna, azzal nem foglalkoznak. Így a paptársak is most örülnek, ellene vannak. Azok is ugyanolyan tetvedékek. Szóval egy csalódás. Amúgy ezen az ügyön kívül is már évekkel ezelőtt is kimutatták a foguk fehérjét, ugyanolyan ember, osszák az igét közben ugyanolyan emberek, mint a másik. Az év tanára lett, Szent József és általános iskola volt, abba lett. Úgyhogy egy évet tanított őt, és a gyerekek szavazták meg, és ő kapta meg a díjat, úgyhogy az év tanára legyen. Ez volt a tudósításunk innen Gödöllőről. Kérem, ha tehetik, akkor támogassák a független sajtót, és benne a Gulyás Ágyú médiát. Ehhez minden információt megtalálnak a honlapunkon, illetve ennek a videónak a leírásában. Előre is hálásan köszönjük támogatásukat, a viszontlátásra!